Carrie Moore, my wife Carolyn Carrie and I Moore, travel with Scott on these trips. Vagyok, és Carolyn-nel, a feleségemmel mindig együtt utazunk Scott-tel ezeken az utakon. And he's asked me to share this next message. És megkért engem, hogy a következő üzenetet én tanítsam. And I chose the message myself. És igazából én magam választottam ezt az üzenetet. Scott has told us many wonderful things. Mert Scott rengeteg fantasztikus dolgot és csodálatos dolgot mondott nekünk. The goodness and greatness of our Creator. Ami teremtőnek a jóságáról és nagyságáról. And the magnificence of us as His creation. És arról, hogy mennyire fenségesen alkotott meg minket, mint a teremtményeit. David said, we're fearfully and wonderfully made. Ugye Dávid azt mondta, hogy Isten csodálatosan megkülönböztetett minket, vagyis félelmetesen és csodálatosan alkotott meg. Just as he was finishing, though, we heard an ambulance. Viszont abban a pillanatban, amikor a Scott éppen fejezte be a tanítását, meghallottunk kint egy szirénát, egy mentőautót. Something has gone terribly wrong. Tehát valami rettenetesen elromlott. Your computer A te komputered, laptopod started to misbehave és elkezdett egy kicsit rosszalkodni. because it has lost its source of power. Azért, mert hirtelen kezdett lemerülni, és nem volt az erőforrása rákapcsolva. If God's glory is a man alive, fully alive, Hogyha Isten dicsősége a teljes életet élő ember, vagy az az ember, aki teljes mértékben élő, what glory can a dead man bring the Lord? akkor milyen dicsőséget hozhat egy halott ember Isten számára? And what happened És mi történt? in the Garden of Eden changed everything, És az, ami ugye az Édenkertjében történt, mindent megváltoztatott. at least temporarily. Vagy legalábbis ideiglenesen. You all know the Sunday school story. Mindannyian ismeritek ezt a történetet még a vasárnapi iskolából. We tell our children this story, Mi is ugye a gyerekeinknek is elmeséljük. but perhaps we've never thought carefully of what we're telling them. De előfordulhat, hogy soha nem gondoltuk át úgy igazán figyelmesen, hogy mit is mesélünk nekik. És Mózes első könyvében a harmadik részből az első 19 verset fogjuk felolvasni. A kígyó pedig ravaszabb volt minden mezei állatnál, amelyet az Úristen alkotott. Ezt kérdezte az asszonytól. Csak ugyanazt mondta Isten, hogy a kert egyetlen fájáról sem ehettek? Az asszony így felelt a kígyónak. A kert fáinak gyümölcséből ehetünk, csak annak a fának a gyümölcséből, amely a kert közepén van, mondta Isten, nem ehettek abból, ne is érintsétek, mert meghaltok. De a kígyó ezt mondta az asszonynak. Dehogy haltok meg, hanem jól tudja Isten, hogyha esztek belőle, megnyílik a szemetek, és olyanok lesztek, mint az Isten. Tudni fogjátok, mi a jó és mi a rossz. Az asszony úgy látta, hogy jó volna enni arról a fáról, mert csábítja a szemet, meg kívánatos is az a fa, mert okossá tesz. Szakított a gyümölcséből, evett, majd adott a vele levő férjének is, és ő is evett. Ekkor megnyílt mindkettőjük szeme, és észrevették, hogy mezítelenek. Ezért fügefaleveleket fűztek össze, és ágyékkötőket készítettek maguknak. Amikor azonban meghallották az Úristen hangját, amint szellős alkonyatkor járt kelt a kertben, elrejtőzött az ember és a felesége az Úristen elől a kert fái között. De az Úristen kiáltott az embernek, és ezt kérdezte. Hol vagy? Az ember így felelt. Meghallottam hangodat a kertben, és megijedtem, mert mezítelen vagyok. Ezért rejtőztem el. Az Isten erre azt kérdezte. Ki mondta meg neked, hogy mezítelen vagy? Talán arról a fáról ettél, amelyről azt parancsoltam, hogy ne egyél? Az ember így felelt. Az asszony, akit mellém adtál, ő adott nekem a fáról, és így ettem. Akkor az Úristen ezt kérdezte az asszonytól. Mit tettél? Az asszony így felelt. A kígyó szedett rá, azért tettem. Akkor ezt mondta az Úristen a kígyónak. Mivel ezt tetted, átkozott légy minden állat és minden mezei vad közt. Hasadon járj, és port egyél egész életedben. Ellenségeskedést támasztok közted és az asszony közt, a te utódod és az ő utódja közt, ő a fejedet tapossa, te meg a sarkát mardosod. Az asszonynak ezt mondta.
Igen, megnövelem terhességet, fájdalmát, fájdalommal szülött gyermeked, mégis vágyakozol férjed után, ő pedig uralkodni fog rajtad. Az embernek pedig ezt mondta: mivel hallgattál feleséged szavára, és ettél arról a fáról, amelyről azt parancsoltam, hogy ne egyél, legyen a föld átkozott miattad, fáradtsággal élj belőle egész életedben. Tövist és bogáncsot hajt neked, és a mező növényét teszed. Arcod verejtékével eszed a kenyeret, míg visszatérsz a földbe, mert abból vétettél. Bizony por vagy, és vissza fogsz térni a porba. Thank you very much. The goal of this presentation is simple. It's just a few components. One is de ennek a bemutatásnak most nagyon egyszerű a célja, és néhány részből áll, és ezek közül az első az, vagy az egyik cél az, to understand what happened when man died, when he ate from the tree of the knowledge of good and evil. Hogy megértsük, hogy mi történt, amikor az ember meghalt, méghozzá az ugye akkor következett be, amikor evett a jó és gonosz tudásának fájáról. His body began to age. A teste elkezdett idősödni. But his body did not die. De a teste még nem halt akkor meg. His soul became tainted. A lelke szennyezetté vált. But it did not die. De nem halt meg. His spirit a szelleme viszont meghalt. Man was no longer connected to God. Az ember többé nem kapcsolódott Istenhez. Like the computer that the plug disconnected. Pontosan úgy, mint ez a laptop, ami ugye nem volt oda kapcsolva, bekapcsolva az áramba. Death is not a fun topic. Szóval a halál az nem egy szórakoztató téma. I asked 20 people before I came to tell me about death, what death meant to them. És mielőtt ide eljöttem, megkérdeztem 20 embertől, hogy meséljenek nekem a halálról, hogy számukra mit jelent a halál. I think all of them were Christians. És szerintem mindannyian keresztények voltak egyébként. And I got 20 different answers. Mégis 20 teljesen különböző választ kaptam. One man just ran away. Az egyik ember egyszerűen csak elfutott. Was afraid to talk. Mert félt erről beszélni. One man began egy másik to cry. ember sírva fakadt. He had just been to the funeral of a friend. Mert éppen egy barátjának a temetéséről jött. And I got a lot of other answers. És nagyon sok más választ is kaptam. Only one was close to the answer we'd like to give you from God's word this morning. De a válaszok közül egyetlen egy közelítette meg azt a választ, amelyet Isten igéből szeretnénk elétek tárni. Death is being separated from life. A halál tulajdonképpen nem más, mint amikor el vagyunk választva az élettől. If the life goes out of a marriage, hogyha egy házasságból eltűnik az élet, what is left is dead. Ami ott marad, az már halott. It's the residue. Egy maradék. After the life is gone. Ami az után marad, hogy az élet már eltűnt belőle. When a Christian dies, his spirit and his soul go to be with Jesus. Amikor egy keresztény ember meghal, akkor a szelleme és a lelke elmegy innen, és Jézussal lesz. The residue is called a dead body. A maradék viszont az egy holttestnek nevezzük, tehát egy halott test marad itt. Well, that's what happened in the garden. És ez történt a kertben. God told the man he would have to work because the ground was cursed. Azt mondta a férfinak, hogy ezután fáradtságos munkával kell dolgoznia, azért, mert hogy átkozott lett a föld miatta. He told the woman she would have pain in childbirth, increased pain. Az asszonynak pedig azt mondta, hogy fájdalommal fogja, megnövekszik a viselőség vagy terhessége fájdalma, és fájdalommal szül. And he said to the woman, I will greatly multiply your pain in childbirth. In pain you shall bring forth children. Yet your desire shall be for your husband. És ugye azt mondta az asszonynak, hogy én megsokasítom a te viselőséget, fájdalmait, és fájdalommal szülsz gyermeket, mégis a vágyódásod a férjed után lesz. And he shall rule over you. Ő pedig uralkodni fog feletted. That's curse. Na ez átok. Not blessing. Ez nem áldás.
Because the word, when he says she will desire after her husband. Azért, mert az a kifejezés, amikor ugye mi azt olvassuk, hogy és ő vágyódik az ő férje után. Is the same word that he used the next chapter. Ugyanezt a kifejezést használja Isten a 4. fejezetben, rögtön a következőben is. When he told Cain that sin was crouching at the door. Amikor Káinnak mondta azt, hogy a bűn ott leselkedik az ajtó előtt. And sin's desire is for you. És a bűn vágyódik rád. The word means to control or to manipulate. Tehát a szó tulajdonképpen azt jelenti, hogy valami irányítani akar, vagy manipulálni, kontrollálni. As it did with Cain, he killed his brother. És pontosan ez történt Káin esetében, hogy a bűn eluralkodott felette és megölte a testvérét. And when it says he shall rule over you, és amikor itt azt mondja, hogy ugye ő pedig, mert mint a férj, uralkodik fölötted, I believe it implies harsh leadership. Én személy szerint úgy gondolom, hogy ebbe foglaltatik a kemény, kegyetlen vezetés. Not loving, nem a szeretetteli, or tender, vagy gyengéd vezetés, rule, hanem az uralkodás. A horrible thing happened when man died. Tehát egy borzalmas dolog történt, amikor az ember meghalt. I was reading in a brochure about the house whose of Stalin of House of Horror, the Terror House. Igen, olvastam valamit a terrorházáról egy ilyen brosúrában. Tessék? Igen, valami borzalmas dolgot, köszönöm. And I thought, what happened was terror. És arra gondoltam, hogy az, ami történt, ez tényleg ez a terror volt, vagy ez a rettenet. And if you live in Syria, és hogyha jelenleg valaki Szíriában él, or in any of the other trouble spots in the world, vagy bármilyen más poros hordójában a világnak, terror, akkor a terror is life. Tulajdonképpen az élet, a mindennapi élet. What I hope you understand, és én remélem, hogy megérted, and what I'm coming to understand, és remélem, hogy te is megérted, meg én is kezdek ennek a megértésére jutni, is the death that happened was much worse than we have ever imagined. Hogy az a halál, amely ott bekövetkezett, sokkal borzalmasabb volt, és sokkal rosszabb, mint amilyennek mi azt képzeljük. Now let's go to man. Akkor most térjünk az emberre. And he was created by God, and he was very good, and he had a relationship with God. Tehát Isten teremtette meg őt, és ő nagyon jó volt, és kapcsolata volt Istennel. You remember all the things that Scott said. És ugye emlékeztek mindarra, amit a Scott mondott az előbb. Now the spirit of man, és az ember szelleme, this is the one to show you what happens to his spirit. És ugye itt azért mutatom ezt, hogy meglássuk, hogy mi történt a szellemével. Sin happened, tehát, and man died. Ugye bekövetkezett a bűn, és akkor az ember meghalt. His body didn't die. A teste még nem halt meg. His soul didn't die. És a lelke sem halt meg. His spirit died. Viszont a szelleme meghalt. This is what happened to his spirit. Tehát ez történt az ő szellemével. He entered into condemnation. És hát ítéletre került, vagy kárhozatra. He was now condemned of God and not being loved by God. Tehát ő most Isten által elítélt lett, nem pedig szeretett. At least he believed that. Vagy legalábbis ő ezt gondolta magáról. In addition to being condemned, és amellett, hogy elítélt volt, all his children died when he died, and that included all of us. Tehát az összes gyermek vagy leszármazottja meghalt az ő halálában, minket is beleértve. Because if you remember, when God created things, they were always reproduced after their kind. Azért, mert emlékeztek, hogy amikor Isten bármit megteremtett, akkor mindig az a maga fajtája szerint szaporodott. Tigers have tiger babies. Ugye a tigrisek kis tigriseket szülnek.
robins have robin babies? Egy konkrét madárfaj, meg kis tojásaiból ugyanolyan madarak kelnek ki. A live person spiritually would have live babies. Szóval egy szellemileg élő ember szellemileg élő utódokat hoz a világra. But this changed Adam, and it changed all his children. De ez megváltozott ugye Ádámban, ő meghalt, és ez az összes leszármazottjára kihatott, az összes gyerekére. Many Christians don't seem to understand this, at least in the United States. És úgy tűnik, hogy nagyon sok keresztény ezt nem érti, legalábbis Amerikában nem. Something else died. Még valami meghalt. As he died, his image of himself died. His identity changed from a beloved child of God. Az én képe, az önazonossága is meghalt, mert már nem Isten szeretett gyermekének látta magát. He became a sinner. Hanem bűnössé lett. Because he sinned. Azért, mert hogy ő vétkezett, bűnt követett el. That's the same way we became a sinner. És mi is így lettünk bűnösökké. Because we were in him. Azért, mert ő benne voltunk, Ádámban voltunk. Scott will explain that much more in the future lessons. A jövőbeli előadásokon Scott ezt sokkal jobban el fogja majd magyarázni. Okay, let's see what happens to the soul. De nézzük meg, hogy mi történt az ember lelkével. The emotion and the will. Ugye az elméjével, az érzelmeivel, az akaratával. We have to live out of our soul now. Most már csak a lelkünkből élhetünk. Because our spirit is dead. Mert a szellemünk halott. It's still there. Ott van valahol. But it's lost its life. Csak kiveszett belőle az élet. So, what happens to the mind? Hát akkor mi történik az elmével, a gondolkodással? The mind's thinking becomes distorted and confused. Tehát az elme gondolkodása összezavarodik és eltorzul. When I was lost, my mind was very confused, and amikor még elveszett voltam, nagyon-nagyon összezavarodott volt a gondolkodásom. And when I was became saved, I still struggled with a confused mind. És amikor megtértem, még mindig küzdöttem ezzel a zavaros gondolkodással. And I took a scripture from 1 Corinthians 14:33. És fogtam egy igeverset, az 1 Korintus 14:33-at. And it says, God is not the author of confusion. Amely ugye azt mondja, hogy Isten nem az űrzavarnak a szerző, vagy Istene, hanem a békességé. I wrote it on a board and I put it on the wall. És felírtam egy nagy táblára, és felakasztottam a falra. I was struggling. My mind had been so confused. Egyszerűen azért küzdöttem, mert korábban ugye az elmém az annyira zavaros gondolkodású volt. So I had to remind myself, hogy constantly, és ezért folyamatosan emlékeztetnem kellett magamat arra, that God was author for peace, not for confusion. hogy Isten a békességnek, a rendnek az Istene, nem pedig az űrzavarnak. Let's look at the emotions, I think. Akkor nézzük meg az érzelmeket, azt hiszem ez a következő. The emotions begin to experience fear and shame. Tehát érzelmi szinten az ember elkezdett félelmet és szégyent tapasztalni. Adam's first words, I think, are when God asked him where he was. Ádám első szava, azt hiszem, amikor Isten megkérdezte tőle, hogy hol van. He was hiding because he was naked and ashamed. Hogy azt mondta, hogy hát rejtőzködik, mert hogy mezítelen és szégyelli magát. Instantly he began to be afraid. Tehát azonnal elkezdett félni és szégyelni magát. One of the promises of the new covenant. Az egyik ígérete az új szövetségnek. For those who trust in Jesus. Azok számára, akik Krisztusban bíznak. Is they shall not be ashamed. Az, hogy ők nem szégyenülnek meg. So God will have to heal those emotions. Tehát Istennek meg kell gyógyítania ezeket az érzéseket, ezeket az érzelmeket. He does. És meg is teszi. Next is the will. A következő az akarat. Whoever controls the mind and the emotions, tehát bárki is uralja az ember elméjét és az érzelmeit, usually controls the will. Az uralja az akaratát is. Politicians try this. A politikusok is ezzel próbálkoznak. Advertising tries this. A reklámipar is erre épít.
And tragically, we often try that with each other to control other people. És ami nagyon tragikus az az, hogy gyakran egymással szemben is ezt alkalmazzuk, azért, hogy más embereket mi irányítsunk, mi uraljunk. If we can control what they think, mert azt gondoljuk, hogy ha irányítani tudjuk, vagy uralom alatt tartani azt, hogy ők hogyan gondolkodnak, mit gondolnak, and how they feel about it, és hogy ezzel kapcsolatban hogyan éreznek, we can get them to behave a certain way. Akkor ezzel rávihetjük őket egy bizonyos cselekvésre, viselkedésre. Például, hogy rám szavazzatok. To vote for me, to buy this product. Vagy hogy megvegyél egy bizonyos terméket. And we do that to manipulate people. Tulajdonképpen azért tesszük ezt, hogy manipuláljunk az emberekkel. The reason is because the will becomes focused on self. És ennek az az oka, hogy az ember akarata az énnyére, önmagára összpontosít. I think about myself. Magamra gondolok. And I feel I sometimes live just out of my feelings. És van, amikor csak a saját érzéseim alapján élek, vagy azok indítatására. My life is no longer about God. Az életem többé már nem Istenről szól. It's about me. Hanem rólam. With no connection with God. Úgy, semmi kapocs nem fűz Istenhez. I have to become my own God. És ha semmi kapcsolatom nincs Istennel, akkor muszáj a saját Istenemmé válnom. And all of us have done that to some degree. És mindannyian, de kivétel nélkül mindannyian tettük ezt egy bizonyos fokig. Some of us have been successful. És vannak köztünk olyanok, akiknek ez egész jól ment, sikeresek voltunk ebben. And some of us may be out on the street in the gutter looking for a bottle to go to sleep tonight. Másoknak meg nem annyira, és lehet, hogy éppen kint van ma este is az utcán, az árokban, és éppen egy boros üveget keres, és hogy valahol majd elalszik ma éjszaka is. What we've done is we are now depending on our flesh to control and direct our lives. Tulajdonképpen az történt, hogy a saját testi természetünkre attól függünk, hogy az irányítsa az életünket. A bad thing has happened to us. Tehát egy rossz dolog történt velünk. In Adam we died. Hogy Ádámban meghaltunk mi is. But we've been doing a bad thing to ourselves. De egy rossz dolgot tettünk magunkkal is folyamatosan. By developing the flesh. Azáltal, hogy kialakítottuk ezt a testi természetet. To try to meet our needs for love. Hogy ezáltal próbáljuk megelégíteni azokat az alapvető szükségleteinket, ami a szeretetet, az elfogadottságot illeti. For adequacy. Vagy az alkalmasságot. And for security. Meg a biztonságérzetet. We've tried to make our lives successful ourselves. Megpróbáltuk az életünket sikeressé tenni mi magunk. I don't say that to shame you. És én ezt nem azért mondom, hogy most szégyen érzetet keltsek bennetek. What are you to do? Mert mi más tehetnél? If you don't know God's love. Ha nem ismered Isten szeretetét. If you don't know God's acceptance. Ha nem ismered Isten elfogadását. If you don't have worth that comes from God. Ha nem tudod, hogy te olyan értékes vagy, van olyan értéked, amely Istentől származik. You have to protect yourself. Akkor meg kell magadat védened. And everybody does. És mindenki ezt teszi. And we have to work our body now. Na, és most a testünknek dolgoznia kell. Our body has also the disease and death. És ugye a testünkben ott vannak a betegségek, és hát maga a halál. We work by the sweat of our brow. This is ugye the a sweat. homlokod verítékével dolgozol. I think it's also the tears for the pain. Ugye ez egyrészt a verítékcseppeket jelképezi, de úgy szintén a könnyeket is, amelyet a fájdalom, meg a szenvedés okoz. And disease comes and we die. És ugye jön egy betegség, és végül meghalunk fizikailag is. I've got a minute. I'll tell you one more thing. Let me Mindjárt még egy dolgot elmesélek.
We also have something else at work in us. Paul says, sin which indwells our body. Pál ugye azt mondja, hogy még egy dolog működik bennünk, és Pál ezt úgy nevezi, hogy a bennem lakó bűn. We have a force in our bodies that is against God. Tehát van egy erő, amely hat a mi testünkben, amely ellenszegül Istennek. Scott and I were talking about this. A Scottal erről beszélgettünk. And believe that this is a combination of the evil force that came from Satan, plus the hurts and wounds and other things that control us. És hogy így arról beszéltünk, hogy hisszük, hogy ez egyrészt az a gonosz erő, amely magától a sátántól származik, de úgy szintén a sebek, a bántalmak és a fájdalmak is, amelyeket megtapasztaltunk, és amit ezek okoztak bennünk. And Scott will be sharing és about majd this and God's remedy for it. Fog erről beszélni, és arról is, hogy milyen gyógyírt talált ki erre Isten. The day before yesterday, when we got on the plane to come here, tegnap előtt, amikor repülőre szálltunk, I got a phone call from about a very dear friend of mine. Felhívott valaki, hogy értesítsen egy nagyon kedves barátom dolgáról. He had been a mentor to me for 25-30 years. 25-30 éven át ő volt úgymond a mentorom. I had just been with him in the hospital in Louisiana. És éppen nemrég meglátogattam Louisianában a kórházban. And he prayed for me. És imádkozott értem. From his hospital bed. A kórházi ágyán. That God would take the words I said and use them for his kingdom to help you. Azért imádkozott, hogy Isten fogja azokat a szavakat, amelyeket majd is én mondok, és felhasználja az ő országában arra, hogy neked segítsen. And tomorrow he will be buried. És holnap fogják eltemetni. For now his body is dead. Mert az ő teste most már halott. But his spirit. De a szelleme. And his soul. És az ő lelke. Are now with Jesus. And I rejoice at that. És ebben örvendezek. But I felt it was important to tell you, it's important that I know that. De úgy éreztem, hogy fontos, hogy ezt elmondjam nektek, meg fontos, hogy én ezt tudjam. Because he's helped Scott and this ministry almost as long as Carolyn and I have been working with. Azért, mert ő a Scottot és ezt a szolgálatot majdhogy nem ugyanolyan régóta támogatja, mint Carolyn meg én is. And I just wanted to honor him by telling you his name was Dorsey Byers. És csak el akartam mondani, hogy ezzel is kifejezzem a hálámat neki. Dorsey Byers. Dorsey Byersnek hívták. Now, if you have some questions, ha vannak kérdéseitek, I had Scott come all the way from Atlanta. Akkor az van, hogy egész Atlantából idehozattam Scottot. And he's much better at answering questions és than neki I sokkal jobban megy a kérdések megválaszolása, mint nekem. Do you want to do that? Okay. Nem, mégis visszaadta a stafétabotot. Are there any questions about what I've been sharing? Tehát vannak-e kérdéseitek azzal kapcsolatban, amit én tanítottam? Our time is about right to leave. Tudom, hogy itt az ideje lassan annak, hogy hazamenjünk. And I guess we could be around for a few minutes afterwards. De azt hiszem, hogy még utána is egy-két percig itt maradhatunk. Let me pray. Akkor imádkoznék. Father, I want to thank you. Atyám, hálát szeretnék neked adni. For my brother Dorsey. A Dorsey testvéremért. Thank you that he's with you now. És köszönöm, hogy ő most veled van. And thank you that you were in him. És köszönöm, hogy te benne voltál. During his life here. A földi élete során. And that he understood the truths of this message. És köszönöm, hogy ő értette ennek az üzenetnek az igazságait. I pray that this issue of death. És azért imádkozom, hogy a halálnak a kérdése, though it carries sorrow, annak ellenére, hogy szomorúságot ébreszt bennünk, and sadness, meg bánatot, is not the end. Mégse a vége a történetnek. That you have conquered death. Köszönöm, hogy te legyőzted a halált. Because it could not conquer you. Mert hogy a halál nem tudott fogva tartani téged és legyőzni téged.
And my prayer is for everyone here És az én imám az mindenkiért, aki itt van, to know the victory, hogy megismerje azt a győzelmet. not just in their head, Nem csak a fejében, but their lives would give example hanem hogy az életük példázza and ezt. proof that Jesus És bizonyítsa, has risen from the hogy dead Jézus feltámadt a and halálból, that he raised them up too. és hogy őket is feltámasztotta. I pray they come to know it. Én azért imádkozom, hogy megismerjék ezt. And I pray in Jesus' name. És Jézus nevében imádkozom mindezt. Amen. Amen. Köszönjük szépen.